Sziasztok, én Markó Rebeka vagyok, és elérkeztünk a következő videómhoz. Ígérgetem nektek egy ideje, viszont egy kicsit nehéz volt összehozni. Több dolog is összegyűlt. Ha láttátok azt a videómat, amiben az arclemosókról beszélek nektek, akkor biztosan tudjátok, de ha nem láttátok, akkor itt le tudjátok csekkolni, hogy Bencével karanténba raktuk magunkat. Viszont van egy dolog, ami miatt nekem minden egyes nap ki kell mennem a házból, és az nem más, mint az én drága kis lovacskám. Természetesen az ő mozgatásáról gondoskodnom kell, úgyhogy hozzá ki szoktam menni majdnem minden nap. És nyilván ez a videó is vele függ össze, úgyhogy akik várják a lovas videókat, azok most remélem nagyon örülnek, mert egy lovas videót kaptok. Viszont nem megy minden olyan gördülékenyen, mint ahogy szeretném, és patkolásra vár a jószág 2 hete. És nagyon nehezen sikerült összeegyeztetni, és sajnos az elmúlt 1 hétben már éreztem rajta, hogy iszonyatosan hosszú neki a patája, és nem ment neki olyan könnyen a munka, mint kellett volna. Úgyhogy az elmúlt 1 hétben elég keveset voltam kint nála, és emiatt nem sikerült eddig leforgatni ezt a videót. Úgyhogy bocsi, hogy ennyivel később érkezik, de nagyon igyekeztem vele, esküszöm. A mai napon lesz megpatkolva, és arra gondoltam, hogy kimegyünk hozzá, megnézzük, hogy hogy fog menni a patkolás, és ezen kívül elkezdem nektek felvenni a videót, és elkezdek egy új hetet végül is, így csütörtökön. És akkor gyorsan pár szót a videóról, mert ha bár a címből valószínű, hogy tudjátok, bár még nem tudom, hogy milyen címet fog kapni ez a videó, ebben a videóban 1 héten keresztül fogom nektek bemutatni az én és Enjoy outfitjeit, amit őszintén megmondok, hogy inkább az én outfitjeimről fog szólni, mert Enjoy-on nem túl sok mindent tudok öltöztetni. De azért igyekszem egy kis kreativitást belevinni, és meg szeretném nektek mutatni élesben is azokat a cuccokat, amit múltkor együtt vettünk. Úgyhogy az első dolgunk az az lesz, hogy kiválasszam, hogy mit fogok ma felvenni, és megmutassam nektek, utána pedig indulunk is ki a lovardába, és találkozunk Enjoy-jal. És el is készültem, az az igazság, hogy 21 fokot ír az kintre, úgyhogy mutatom, hogy mit választottam. Remélem fogjátok látni, a B-vertigós naci van rajtam, a kedvenc spooksos pólómmal, és magamra kaptam azért egy spooksos kis pulcsit, vagy kardigánt, biztos, ami biztos, meg nem tudom, hogy meddig leszek kint. Fun fact, Enjoy egy pár nappal ezelőtt, amikor tettem ki karámba, belehúzott a legnagyobb sárba, és egy 1,5 méteren keresztül körülbelül csak a bal lábamon húzott. Hagyd ne mondjam, hogy mi lett a kis cipőmből. Úgyhogy frissen mosott sportcipővel nekiindulok a lovardának, és szerintem már csak annyi maradt hátra, hogy kint találkozunk. Egy megállót sajnos eszközölnem kellett, ugyanis pénzt kell levennem, viszont elmondanám nektek, hogy a tárcámat nem viszem magammal, csak a kártyámat. Ezután előre ki van már készítve a kézfertőtlenítő, amiből nagyon kevés van hátra, úgyhogy spórolok vele, és elő van készítve egy olyan fertőtlenítő is, amivel a kártyámat fogom lefertőtleníteni, és remélhetőleg sikerül úgy beszállnom, hogy ne fogdossak össze semmit, és remélhetőleg gyors leszek, ugyanis titeket itt foglak hagyni, és menni fogtok, hogy ahhoz se kelljen hozzáérnem újraindítani. Remélem értitek, úgyhogy mindjárt jövök, csak leveszek gyors pénzt. Wow! Okay, ez a bűnös ujjam. Elmondanám nektek, hogy erre nem számítottam. Olyan szinten hipószagú volt az automata, hogy olyan nincs konkrétan. Úgyhogy ezek szerint takarítják, ami egy tök jó dolog. Én meg most fertőtlenítem a cuccaimat, mert tudjátok miért. Bezártam magam. Oké. Kéz. Olyan a mentő és mehetünk. Ez a kendő a kedvencem. Ez a legpraktikusabb szerintem. És nem tudok már venni. Pedig egyébként tudom, hogy erre most nem vagytok amúgy kíváncsiak, de ezt a vírus nélkül is nagyon szerettem. És tök bírom ezt használni.
telefont törölni vele nagyon jó. Hogyha nagyon pattanásos oldalt itt az arcotok, akkor próbáljátok meg, hogy elkezditek fertőtleníteni a telefonotokat. Sokszor az az oka. Oké, kész vagyok! Induljunk a lovardába! Patkolás után nem annyira szeretek felülni Enjoyra, szeretem hagyni egy napot, hogy nem tudom, megszokja az új patkót, és most ki fogom rakni karámba, úgyhogy fel fogjuk rá próbálni az invédő bokavédőszettet, mert azt még nem raktam rá, és a pataharangot is látjátok, utána, hogyha kivittem, megmutatom a tisztító cuccokat is, amiket vettünk. Ne haragudjatok, hogy napszemüveg van rajtam, de muszáj, annyira nagyon-nagyon süt a nap, iszonyatosan jó idő van. A gyerek ott játszik mögöttem valahol. Most egyébként viszonylag visszafogott volt, ennél sokkal durvább szokott lenni, mikor először elengedem. Most egy kicsit kint hagyom. Az invédő egy picit nagy lett, mint általában minden invédő, hogyha fullos méretben veszem. Egy ilyen full és kop közti méret egyébként. Hagyom, hogy legelészen futkározzon, amihez éppen kedve van. Addig bemegyünk és letakarítjuk gyorsan a cuccaimat, és megmutatom nektek, hogy milyen termékeket hoztunk el végül is. És akkor a következő művelet az annyi igazából, hogy letakarítom a nyergemet, a szűgyhámot és a hevedert, körülbelül ennyit, és leteszteljük gyors a cuccokat, úgyhogy megint csak visszaraklak ide titeket. Nem a legjobbak a fényviszonyok, tudom, de nem ez a lényeg. Itt van a hevederem, ami gyönyörű poros, és megmutatom ezt a szappant, mert kicsit más, mint a napos. A napost azt már mutattam is, és rendszeresen használom is. Most nem rendesen vizesen takarítom le, csak nagyjából száraz szivacssal. És a második lépés az ugye kétféle lehet. Vagy bőr olaj, vagy bőr zsír. Nem tudom, mennyire látszik, de ezt a Nafos Lux balzsamot fogom most rátenni. Ennek egyébként olyan tipikus bőrzsír illata van. Nem tudom elmagyarázni, hogy milyen, de kicsit talán ilyen vaníliás. És nagyon jó vastag a textúrája. És egy kicsit ilyen ragacsos egyébként, amit kifejezetten szeretek, hogy nem csúszik, hanem egy kicsit ilyen tapadós. A következő pedig egy kicsit átfutok az új kantáron bőrzsírral, ha bár nagyon puha, szeretném, hogyha az is maradna. Úgyhogy egy kicsit bebőrzsírozzuk, és ezt holnap, hogyha ülök fel, akkor be fogjuk állítani, mert holnap már ebbe szeretnék lovagolni. De amit még szeretnék nektek megmutatni nagyon gyorsan, itt van a csizmám, ami egyébként tiszta szokott lenni. Minden lovaglás előtt leszoktam tisztítani, és most se koszos egyébként, csak egy nagyon picit poros a szalmától nyilván. Úgyhogy miután áttöröltem, megmutatom ezt a sprét, amit most találtam. Nagyon izgi. Csak hát, ha nem fújja rám a szél. Hogy kell állni, hogy ne fújja rám? Ennyi. Annyira jó, és már gyönyörűen csillog.
egy kicsit büdi, de egyébként nagyon vagány. Még egy valamit kellene megcsinálnom, a többi cuccot mindjárt letakarítom viszont azt kamerán kívül, és még egy dolgot szeretnék most megcsinálni, csak sajnos eszközhiányom van, ugyanis nincsen bálomadzagom, de mindenképpen fel szeretném kötni Enjoynak a labdát, már odaadtam neki játszani, de a földön nem érdekelte annyira, úgyhogy kerítek bálomadzagot és felkötjük. Ha tudnátok, hogy mennyire örülök, hogy ez megvan felvételen. Évek óta próbálom így elkapni, és még soha nem sikerült. És mindig ezt csinálja alattam. És ennél félelmetesebb dolgot szerintem nem is tudna csinálni. Ügyes vagy. Gyere, nézzük meg a labdát együtt. Oda bekötöttem neki. Nézd, mi van ott. Tudod lögdösni? Hát... Nézd csak! Tudsz vele így, van rajta lyuk, úgyhogy tudod így harabdálni, meg tudod így lögdösni. Látod? Ez vicces. Lögdösd. Nézd csak, mutatom. Hát, telibe le. Miért kell ezt csinálni? Úgy félek, hogy egyszer így el fog esni. Itt a jó idő, ami nagyon király, csak egyre több a bogár, amit nagyon-nagyon nehezen visel. Enjoy gőzerővel iszik, azóta is megállás nélkül. A labda ott van a helyén. Fogalmam sincs, hogy mit fog vele kezdeni, holnap meglátjuk, viszont én elindulok haza, és holnap találkozunk. Második nap, második outfit. Mindjárt indulunk a lovardába. Bencével is videóztam, külön is videóztam, és most eljött az idő, hogy elinduljak ki. Nagyon meleg van, nagyon süt a nap, úgyhogy már bekentem magam naptejjel, és mutatom, hogy ma miben leszek. Hello! Bence outfitje egy nagyon bájos pulcsi, hoppá, csak téged mutassalak. Egy iszonyúan szexi, alakkiemelő, G-sztáros melegítő nadrággal. Tommy Hilfiger. Ugyanaz a nadrág van rajtam, mint tegnap, ugyanis hosszú-hosszú hónapok után most először fogok felülni Enjoyra kint szabadtéren, ami, ahogy tegnap mondtam neked a Barkóba Tigrisnél, attól függ kategória lesz. Ha jó fej, akkor fennmaradok, ha nem, akkor nem. Azért ennyire nem tartom durvának a helyzetet, viszont először fedelesben fogok felülni, és csak utána merek kimenni. Mert ahogy megérzi a nagy teret, érzi a szabadságot is, igen. És nem biztonságos ilyenkor maradjunk annyiba, de megpróbálok minél többet videózni kint. Nagypályán nem fogok tudni egyébként. A póló az pedig a kis crop top, amit a színszélyes videóban már láthattatok. Majd ilyen csini napom van. Hoppá. Érzem a jó időt, úgyhogy most rövid ujjúba fogunk lovagolni. Jössz-e is? Nem. Felülsz nekem először Enjoyra, hogy egy kicsit... Nem? Szerinted hogy lobognék után? Körülbelül egyébként, de vicces lenne. Igen. Szia! Egyébként az jutott eszembe, hogy amíg kiérek a lovardába, addig nézzetek meg egy videót. Tegnap küldték nekem, ahogy abban a pillanatban, ahogy kitettem a lábam a lovardából, rögtön elkezdett játszani Enjoy a labdával. Úgyhogy nézzétek meg, hogy mennyire tetszik neki, és hogyha kiérünk, akkor megnézzük, hogy mi marad belőle. Igaz, csak telefonnal veszem fel, de a macskának ez a mai szettje. Nem cseréltem még ki a kantárt, lusta voltam. Waldhausen invédő, és látjátok a többi. Szóval, ahogy már otthon is elmondtam, először a fedelesbe fogok lovagolni, mert az állat elég energikus mostanában, és egy pár napja nem ültem rajta, csak koránban volt. Úgyhogy most megpróbálom egy kicsit lemozgatni, és utána megyek ki vele a nagypályára.
következő nap, következő outfit. Nem számítottam rá, hogy lesz egy ilyen nap, de sajnos ma 5 fok van, úgyhogy egy kicsit jobban fel kell öltözni. Úgyhogy az első az a nadrágom. Ez még a téli, azt hiszem karácsony előtti vásárlásból van. Spooks bélelt nackó. Nagyon cuki rajta a grip, a Spooksnak a logója. Hogy áll az oknim? Egy teljesen egyszerű kis felső van rajtam, és ez fog felé menni. Equiline, pulcsi, kabát, szélcseki, valami. Úgyhogy most, hogy megvan az outfit, elindulhatunk kifele, és összerakom már az új kantárt, úgyhogy ha kiértem, akkor mutatom nektek. Szia, szép fiú! Hello! Na mi van a labdáddal? Nézzük már! Mi van a labdáddal? Még megvan! Épp és egészséges. Ügyes vagy. Ügyes vagy. Jó, de koszosak vagyunk. Kész az új kantár. Nagyon szép vagy benne. The next day. Szép jó reggelt kívánok mindenkinek. Ma elég korán jöttem a lovardába, mert délután le lesz gumizva az egész folyosó. Ezt majd holnap megmutatom. De a lényeg a lényegben, hogy a tegnapi napot kihagytam. Nagyon hideg van, nagyon fel vagyok öltözve, igazából semmi nem változik. Még mindig a Spooks neci van rajtam. Viszont egy nagyon vastag téli kabáttal, mert 2 fok van. És képzeljétek el, hogy az állatnak még mindig megvan a labdája, és játszik vele. Úgyhogy azt hiszem, hogy ez egy jó vásárlás volt, és közben pedig ott rosszalkodik. Az nem a saját etetője. Hú, az előbb 3-szor kaptam egymás után szívrohamot, ugyanis teljesen azt hittem, hogy minden létező felvételt, amit csináltam eddig, tehát amit ti most eddig láttatok, azt elvesztettem. Szerencsére semmit nem hagytam el, minden megvan. És lehet, hogy vannak páran, akik meglepődtek, hogy hirtelen körmöm lett, de fent van egy új videó a csatornámon, ahol ezeket csináltam meg. Hello, fókusz! Tehát mutatom így, mert máshogy nem megy. Tehát, hogy ezeket a körmöket csináltam meg, hogyha kíváncsiak vagytok rá, hogy, akkor csekkoljátok le itt, vagy itt a videót, most nem is tudom hirtelen így melyik oldalt van. De a lényeg, ami most fog következni, hogy elérkeztünk az utolsó napjához ennek a videónak, és ma már egy kicsit jobb idő van, úgyhogy felöltöttem ezt a csodaszép rózsaszín pulcsit, és elindulunk a lovardába. Tegnap megcsinálták a gumipadlót, úgyhogy azt is megmutatom nektek, nagyon extra lett, képen már láttam. És a mai napon nem fogunk más csinálni, mint hogy kimegyünk a lovardába, együtt felszereljük Enjoyt. A mai napon arra gondoltam, hogy látni fogjátok elejétől a végéig, hogy szerelem fel. Nem mintha nem láttátok volna még, szerintem elégszer, de ettől függetlenül megmutatom. A szettem sajnos ugyanaz, mert ha bár egy kicsit jobb idő van, még mindig 12 fok van, ami nem túl meleg, úgyhogy a bélelt Spooks nadrágomba vagyok, amit mutattam már nektek. No make-upba, természetesen karanténba nyomom, úgyhogy ez a helyzet. És szerintem más nem szerettem volna mondani, ja de, ha nem szavaztatok még ránk a Joyon, akkor tegyétek meg. Nagyon izgi lenne, hogyha mi nyernénk. Induljunk a lovardába, és kintre jelentkezem. Oda nézzetek. Végig mindenhol kész van. Itt megvan a kisbabám. Szia! Szia, gyönyörűségem! Hogy állunk? Van kedved dolgozni? Tegnap képzeljétek el, annyira jó volt, hogy nagyon meglepődtem, belenyúltam véletlen szájába. Amikor elkezdtem dolgozni, szörnyű volt, nem nyitogatod, aztán egyik pillanatról a másikra teljesen átkattant, és olyan jó volt, mint még soha azóta, hogy felköltöztünk, és újra elkezdtem lovagolni. Úgyhogy nagyon örültem neki, tegnap egy jó napunk volt. Ugye? Hello, az a fülem! Azt mondták egyébként a csajok, képzeljétek el, hogy folyamatosan játszik vele. Úgyhogy valószínű, hogy egy jó ötlet volt, és szereti. Macska! Aj, annyira cuki ez a ló. Oda nézzetek már, figyel! Mit kapsz? Mit kapsz?
Jaj, te! Majom! Ügyes vagy. Hello. Mindjárt. Vegyük rá. Kész vagyunk? Igen. Szia. Mehetünk ki? Induljunk. 1 hour later. Nézzétek el a háttérbe a világítást. Hazaértem. A laptopom világít alulról. Ennél rosszabb nem is lehetne a fény. Megpróbálom kicsit összeszedni. Oké, így jobb lesz. Szóval, kitettem sztoriba, hogy szétnyílt a csizmám lovaglás közben, és hogyha ez nem lenne elég nagy probléma, azt hittem, hogy már jó vagyok abba, hogy lehúzzam, amikor szétnyílik. Van egy szem, ami mindig rossz volt, vagy hát jó ideje rossz, nem is emlékszem, hogy mióta, tehát elég régóta. És hát most sikerült valahogy úgy lehúzni, hogy teljesen szétpattant, úgyhogy jelenleg használhatatlan állapotban van az egyetlen csizmám, ami itt van nálam. És ugyebár önkéntes karanténban vagyunk, és nem tudom, hogy oldjam meg azt, hogy viszonylag gyorsan legyen csizmám, hogy tudjak lovagolni, és minél kevesebb emberrel kelljen egyáltalán beszélnem ahhoz, hogy meg legyen ezt csinálva. Erről majd be fogok nektek számolni, hogy sikerült, de azzal, hogy a mai nap végére értünk, a videónak is a végére értünk, még össze kell szedjem magam lovas videók terén, és tudom, hogy nagyon sokan írjátok, de szeretnék minőségi lovas tartalmat gyártani, ami remélem, hogy most is sikerült, és erre fogok törekedni az elkövetkezendő időkben is. Úgyhogy remélem, hogy tetszett nektek a videó, hogyha igen, akkor dobjatok rá egy lájkot, hogyha nem vagytok még, akkor iratkozzatok fel, és kapcsoljátok be a kis csengőikont, hogy mindig kapjatok értesítést, hogyha töltöm fel nektek az új videókat. Ne felejtsetek el szavazni ránk a Joyon, Instám mindig lent van a leírásban, ott is kövessetek, nagyon szépen megköszönöm, és még egyszer nagyon szépen köszönöm, úristen, de sokszor mondom, hogy köszönöm, és nagyon. Tehát, hogy még egyszer köszönöm szépen, hogy itt voltatok. A következő videómban találkozunk. Sziasztok!